hozzá Jenőnek ballagásról. Először is egy jó hír. A Béla Bazár soha nem zár be. Ha nem tetszik, hát szíjanak le. Drága jó barátok, csak küldjetek egy lájkot. Itt vagyok a ballagáson, van sok-sok jó kívánságom. Legyetek boldogok az életbe. Jó tanulók, de azért kell a szerencse. Ne szord el a tanárodat, csak a békén sose hagy. Tanuljál, hogyha megy, de ne felejtsd a szüleidet. Büszkék rád, de ha nem megy, hidd el, ők segítenek. Jenő az én barátom, őt a bajból kirántom. Szeretem őt, azért vagyok itt. Pénzem nincs, csak ez a rappem itt. Hallgass rám TFM, hogy boldogulj az életben. Kicsit tanulj, de ne túlozz, az élet úgyis egyenesbe hoz. Nem az, amely állandóan olvasni kell, bazd meg.